Berka Magyar Szilárd, 5-ös asztal. Erdős Magyar, Nagy Racki, 5-ös asztal.
Láttam. Igen, én nem voltál hajlandó elővezetni a nagyot mi nem tudtam kiúzni, meg a elsőnél meg valahogy kapupára biztos régen. Hát igen, gyakorolom, és akkor mennének ezek, mert ment. Azok az 1 mm, 10 mm látják. Az az, ami és akkor pont azt hiányzik. De egyébként... Szóval aztán megy. Hát. Tisztán vagyok vele, pont azon múlik, hogy gyakorlod vagy nem. Most egy teljesen más szituációban máshogy lőttem, mert el is ment. Neked ezt kiszoktam, szerintem el is lőttem meg. Hogy tapad be? Nincs az ötlet. Majd next time. De jó volt egyébként. Kicsit megakadtál ezzel kétszer. Igen, hát én meg magadtam, megálltam. Jó helyet pozícionáltam meg. Hogy nem mozdultam. Ezt a biciklitos még mindig számítok és mindig elfelejtem, hogy pont akkor fog jönni és amikor kettő között elmondja, hogy valahogy akkor a biciklitos is lőttem. Ilyeszt, nem mozdulok, és mikor megint mondtam, hogy fölhúzom, és akkor már ott állok, mikor már meg a kecsikot. Idő. Mindenki fel.